Sziasztok! Mint tudjátok, az SL GP-ben mi bérgokártokkal szoktunk versenyezni, és itt ezen a pályán már háromszor is sikerült velük nyernem, viszont ma kipróbálunk egy kicsit nagyobbat, úgyhogy ma egy versenygokárttal fogunk menni a pályán. A helyszín tehát nem ismeretlen számunkra, hiszen idén a második éve látogatott ide az SLGP, és a mezőnyben elég közkedvelt ez az aszfaltcsík. A pálya 1070 méter hosszú, és bérgokártokkal a 75 km/h sem elérhetetlen itt. Ideje tehát megnéznünk, hogy milyen gokárttal fogok körbe menni a pályán. A versenygokárt, amivel körözni fogok a pályán, egy X-Speed gokárt, egy 30 lóerős vadonatúj motorral lett szerelve, a féktárcsái is kilettek cserélve, minden csak arra vár, hogy körbevigyem a pályán. Egy bérgokárthoz képest első szembetűnő változás az az, hogy az egész karosszéria nincs körbevéve védőelemekkel, tehát a kerekek szabadon vannak, jóval nagyobb a motorblokk, van egy különálló hűtője, hátul a kipufogó is óriási. Ezt leszámítva a kormányon is van egy külön kijelző, ami egyben mutatja a köridőt, a vízhőfokot és egyéb olyan adatot, ami versenyen nagyon szükséges lehet. Nem tudom, hogy mennyire lesz időm ezt nézegetni, de nézzük meg, hogy milyen a gokárt a pályán. Kíváncsi ezek erre az élményre. Többen leszünk a pályán. Először csak mondták, hogy finoman jöjjek még ki a kanyarból, mert óriási ereje van, és ezt tapasztalom is. Minden apró mozdulatra nagyon érzékeny, úgyhogy tényleg alig merek mozdítani a kormányon. Aztán nézzük majd, hogy hogy fogok akklimatizálódni, és csak akkor szabad nyomni neki, hogyha egyenesben van, de akkor megoldunk. És az egyenesbe nyomhatom neki. Jézusom, mit rúg! Atya Isten! Van az egyenesben egy pont, amikor már azt hiszed, hogy nem megy gyorsabban, majd akkor rúg egyet. Most! Azt a kurva élet! Már elnézést! Szépen megelőzzük, tisztes távol, körbenézünk, index. Jó, ez egy vadállat, azért most már egy kicsiket imbolyog alattam. Thank you.
Hol az a kicsi csokot? Kicsit megnyugszunk. Nagyon késői féktávokat vesz. Én is egy kicsit próbálok aktívan lenni a féken. Tapadás határon vagyok itt a kanyarba. Ötven nyolcas kör. Picit indult meg a segge, egyből kerékvetőt értem. Na ez aztán tud ez a gép. 58-3-at mentem. Ha úgy nézzük, nem olyan gyors, mint a izében, a bérlokádban, de nem rossz. Hát mint amikor benn voltam a gokártban, ezután is nehéz megszólalni. Ez a gokárt egy kicsit más élményt nyújt, nagyon precíziósan kell vele bánni, ugye 30 lóerő, és a legkisebb kormánymozdulatra is nagyon aktívan reagál. Voltak is rá példák, hogy egy kicsikét többet mozdítottam a kelleténél, és már a kerékvetőnél vagy azon túljártam. A gázadás az nagyon finom kell, hogy legyen, mert különben nagyon megindul a hátulja,
és hát amikor az egyenesben hirtelen még beüt az extra erő, halálélmény. A köridő szempontjából ugye nem, részben ugye nem pályarekordért mentem, hanem csak azért, hogy élvezzem a gokártot. A birgokártokkal itt 1 perc 2-es időt lehetett menni, legalábbis mi az SAGP-ben ennyit mentünk. Ezzel a gokártal én most így elsőre 10 perc alatt egy szolid 58-3-as kört mentem. Többször voltam 1 perc alatt, de hiába nem tűnik nagynak a különbség, vezetési élményben abszolút más a kettő, míg ott a birgokártnál szinte majdnem, hogy padlógázzal lehet teljesíteni az első nagy kanyart leszámítva a pályát. Itt minden egyes kanyar előtt azért vagy föl kellett engedni, vagy ráfékezni, nagyon más élményt nyújt, de abszolút jó. Egyébként ezeket a gokártokat is ugyanúgy bérbe lehet venni, akár itt ezen a pályán, nagyságrendileg egy olyan 10.000 forint körül lehet erre számítani, vagy ha még hozzájön a egésznapos vagy félnapos pályahasználati díj, még így sem jövünk olyan marha drágán, de szerintem az élmény abszolút megéri, de tényleg arra kell készülni, hogy ez nem olyan, mint egy ilyen birgokárt mögöttem, hanem ezek tényleg vadállatok, úgyhogy csak olyan merészkedjen rá, akinek van erre affinitása, és érzi magában az erőt, hogy ne dobja el a vasat. Úgyhogy amennyire nem tűnik technikásnak ez a kecskeméti pálya egy birgokárttal, tehát ugye, mert nagy sebességgel lehet rajta közlekedni, annál nehezebb egy versenygokárttal. Úgyhogy hiába nincsen olyan nagyon sok kanyar, azért megizzasztja az embert. Én is egy menet után inkább azt mondom, hogy nem ülnék be még egyszer, mert a karjaim nagyon elfáradtak, nem vagyok erre trenírozva. És tehát ahhoz, hogy itt a kanyarban precízen tudjál fordulni, ne dobd el a vasat, ahhoz tényleg maximális koncentrációra van szükség. Úgyhogy röviden ilyen volt ez a kis versenygokárt teszt, remélem tetszett nektek. És hogyha még kíváncsiak vagytok hasonló tartalmakra, akár versenypályabemutatóra, akár gokárt versenyre, akkor kövessétek ezt a csatornát, kedveljétek ezt a videót, és bármi észrevételetek van, nyugodtan írjátok meg a komment szekcióban. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és találkozunk a pályán. Sziasztok!